Nagyon nagy szeretettel köszöntünk benneteket, és hát itt a kedves osztályfőnököket, kísérőket, akik veletek tartoztak. Végigcsináltátok azt az elképesztő nagy vállalást, ami szerintem a generációtokban egészen egyedülálló, hogy a nagybőjt idejére próbáltátok korlátozni az okos eszköz használatot. 95 perc volt a teljes átlag, úgy nagyjából, kicsit több mint másfél óra.